Köszöntelek benneteket a csatornámon. Örülök, hogy kiválasztottátok a videómat. Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen, Mizó is, augusztus 21-én. A hold mozog a föld körül. A mai napon eléri azt a pontot, ami a legközelebb áll a földhöz. Ez egy energiai tér, mondhatnánk ez a Lilith energia. És ez a hold mozgás ezen a területen kivált nálunk valamit, amit mi a mai napon érzünk. Ez jelenti a vágyainkat és az álmainkat. Mivel ez az energiai terület, ahol a hold ma mozog, közel áll a földhöz, ez azt jelenti számunkra, ez az álom, ez a terv megvalósítható. Ma indíthatunk valamit, megvan hozzá a lehetőség, megvan hozzá az erő. A hold a mai napon az Uttarapalguna holdházban található. Ennek a holdháznak az energiája is kihat a mai napra. Mutatja a kreatív munkát, és azt is, hogy kell, hogy valamit rendezzünk az életünkben, vagy rendbe tegyünk valamit. A következő napokban lesz egy Mars-Szaturnusz kapcsolat, egy kvadrát aspektus, és ez egy kihívás lesz. Előfordulhat az, hogy fáradtak vagyunk, nem mennek előre az események, valaki támad ránk, meg kell, hogy védjük magunkat. Erre számíthatunk, ezért jobb, ha ma elintézzük a fontosabb dolgokat, mert a következő napokban lesznek ezek a kihívások, ezek a nehézségek. És ez volt a mai felvételem, Mizó is, augusztus 21-én. És ez volt a videóm, köszönöm figyelmeteket, viszont hallásra!